Alig sétált valaki ebben a parkban Budapesten, aki kimerészkedett, az is inkább az árnyékban hűsölt. Kétféle van: az észszerű védekezés, amikor az ember UV-szemüveget hord, meg kalapot, mint ő, mondjuk szalmakalapot, meg van az, amit én szoktam csinálni, megiszok 3 liter sört. Sört, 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 3 liter sört, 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 tüskével. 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 3 liter sört. Tüskével. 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 Mondjuk szalmakalapot, meg van az, amit én szoktam csinálni, megiszok 3 liter sört. Sört, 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 3 liter sört, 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 tüskével. Tüskével. Megiszok 3 liter sört. Tüskével. Tüskével, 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 tüskével.